Szóval akkor Ildikó vagyok, és kényszeres túlevő, és a témafelelős társ, vagyis a speaker felkereső társ, úgy állapodtunk meg, vagyis azt mondta, hogy a felépülés a családban legyen a tematikája ennek a bevezetőnek, és akkor ne az én élettörténetemről szóljon most kivételesen, hanem legyen valami témája, amitől én enyhén szóval kicsit berezeltem, mert gondoltam, hogy azért sokkal jobb lenne olyannak, akinek mondjuk 3 kisgyerek fogja a kezét, és akkor rángatják jobbra-balra, és akkor nem tudja hova beszuszakolni a programot, hogy hova is tegye, és közben meg dolgozik, meg minden. És akkor beszél itt nagy szájjal valaki, aki gyakorlatilag már felnőtt a gyereke, van egy jófej férje, aki úgy mindent elfogad, azt is, hogyha kövér az asszony, azt is, ha sovány az asszony. Gyakorlatilag nincsen olyan családtagom, akit pátyolgatni kellene, sőt, most még a munkát is abba hagytam, azt a típusú munkát, amivel én így valami alkalmazotti létbe kerülnék, úgyhogy gyakorlatilag akár úgy is mondhatnám, hogy a how tölti ki az életemet, ami nem így van, és annyi mindent vettem én így a nyakamba, hogy néha én is azt érzem, hogy minthogyha több sikrek édesanyja lennék, és közben dolgoznék, mert hogy a HAO program, hogy milyen sok időt elfoglal a napomban, amikor én mennyi hasznos dolgot meg tudnék tenni, akár pénzt kereshetnék, vagy bármi kreatív tevékenységet folytathatnék. Aztán itt bejön az a gebasz, hogy amíg nem volt a HAO program, hát én akkor sem voltam annyira, sőt, nem az, hogy akkor sem voltam annyira elememben, hanem azt veszem észre, hogy nagyon bejött a halogatás. És hogy nagyon sokszor az ételt arra használtam, hogy amihez már végképp nem volt kedvem, akkor én mindig így kicsapkoltam a kajával. Mert hogy én úgy gondoltam, hogy az étel az enni mindenkinek kell. Gyakorlatilag ez egy engedélyezett formula, amíg eszek, addig nem kell olyan tevékenységeket végeznem, amihez semmi kedvem. És mióta a program eszközeit elkezdtem használni, és ebben benne van az étkezési terv, hogy nem arról van szó, hogy én jövet menet, mint egy porszívó, mindent felszívok a pultról, és ezzel szerzek magamnak valamiféle kalóriadús, de tápanyagszegény élelmiszert, hogy tovább tudjak lépni, hanem egész egyszerűen megvannak az időpontok. Tehát van egy cselekvési tervem, hogy mikor eszek. Be van téve a programba azok az időpontok, amit a szponzorálásra szánok. Be vannak téve azok, amikor engem szponzorálnak, amikor fel kell készülnöm arra, hogy szponzoráljanak, hogy mikor írok, mikor olvasok, és ugyanúgy, ahogy a társ elmondta, hogy a cselekvési terv gyakorlatilag meghatározza azt, hogy a program ugyan az első helyre kerüljön, de beférjen a többi dolog is az életembe. Mert hogy a felépülésemhez az tartozik hozzá, hogy a 2 étkezés között, meg a programban való munkálkodások között elkezdtem élni. És ez egy olyan furcsa változás, hogy, hogy azokban az időszakokban jobban jelen tudok lenni. Hogy amikor nem azon agyalok, hogy mit is kéne ennem, mit kellene beszereznem, mi lenne jó, hogyha jön egy érzés, mivel tudnám tompítani, hanem egészen egyszerűen cselekszem. Ö, ez egy nagyon sok energiát tud adni, tovább tud vinni engem az életben, és sokkal hatékonyabbá tud tenni, mint amikor eladáztam. Nagyon sok tevékenység kikerült az életemből egyébként, ami eddig úgy tűnik, mintha olyan fölöslegesek lettek volna, mert hogy azokra már viszont nincs úgy idő. A családdal kapcsolatban az,
hogy azt mondtam, hogy van egy jófej férjem, aki mindent elfogad, hát azért ez úgy történt, hogy mi, amikor összekerültünk, akkor hát két kis sérült emberke így megtalálta egymás sérüléseinek hogy is lehetne hogy bepasszítani. Tehát pont megfeleltünk egymásnak. Ahol én sérült voltam, ő neki pont arra volt szüksége, és oda-vissza. És én úgy gondolom, ugye én egy megmentő típus vagyok, én úgy gondoltam, hogy milyen jó lesz ez nekem, mert hogy alapvetően egy megmentésre szoruló embert láttam benne, amitől én sokkal jobbnak érezhetem magam. Nekem ugye ez az alapműködési formám, akkor érzem jól magam, hogyha a környezetem azt jelzi vissza, hogy én jóságos vagyok, közben persze bűntudatot keltek, meg manipulálok, de mindegy, szóval azért én ezt látom. Viszont ő neki pedig volt egy valami másban deficit, amit én tudtam neki nyújtani, és egyszer csak mi úgy döntöttünk, hogy leköltözünk vidékre, és felborult az egyensúlyunk. Felborult ez a egymást segítő két kis sérült emberke egyensúlya, ami addig kitűnően működött. Én mondjuk szépen hisztam mellette, mert ez hozzátartozott, hogy ne nézzek kifele a kapcsolatból, és el is értem így a 104 kilót, és lejöttünk a faluba, és egyszer csak őt nem kellett megmenteni. Ő lett itt a faluba hajakend, és én meg maradtam a kövér feleség, és én nem tudtam, hogy ez nekem a mélypontom, mert én mindig a mélypontom. Én 16 óta jártam programba, és egészen egyszerűen mindig keresgéltem, hogy majd lesz nekem valami olyan, hogy én tényleg el akarjak fogyni. Mert hogy éreztem, hogy ide tartozok, berakták azt a boltot a fülembe, hogy gyere vissza, itt a helyed, de igazából én olyan, na, hát csináltam is, meg nem is, jöttem is, meg nem is, és, és, és akkor kezdtem annyira szorongani, és nem tudtam megmondani, hogy miért. És már túl voltam a 12 lépésen itt a halban, már túl voltam 300 abszinens napon, mikor leesett, hogy én, a kövér feleség nem tudta azt megkapni a férjétől, hogy megmentse. Egész egyszerűen, nem azért, mert bántott, nem azért, mert valami olyat csinált volna, felborult az egyensúlyunk. És én végig azt hittem, hogy majd, ha én lefogyok, felborul az egyensúlyunk, és én majd ki akarok nyitni a világ felé, és kevés lesz nekem a falu, meg kevés lesz nekem minden kevés lesz az uram is, mindenki, és én nem nagyon féltem, hogy majd elszáll az egóm, ilyen már egyszer volt az életemben egy 50 kilós fogyásnál, és hogy majd én akarok sok mindent, és jó pofára estem, mert hát kérem szépen, ő változott, és hogyha én nem változok, ez a kapcsolat nem maradhatott volna meg. Azért nem maradhatott volna meg, mert hogy ő változott, nekem is kellett változni. Ő elkezdte magát jól érezni, én meg nem. És ez bennem egy szorongást keltett, és nagyon érdekes, hogy mióta a programban vagyok, és minden nap a szponzorommal is beszélek, és minden nap írok, és már nem én akarom megoldani mindenkinek az életét, sőt, még a sajátomat sem, akkor azóta, mintha elkezdtünk volna beszélgetni, mert én mindig azt mondtam neki, hogy mi az én igényem, hogy ő mit csináljon ahhoz, hogy én jól érezzem magam. És én azt hittem, hogy én ehhez ilyen jó fej vagyok, mert hát nem letolom, hogy milyen bunkó, hanem egész egyszerűen elmondom neki, hogy mit szeretnék. És mire rájöttem, hogy én ezzel azt közvetítem, hogy ő kevés ahhoz, mert hogyha ő nem tudja azt biztosítani, amit én szeretnék, én ezt az üzenetet tolom neki ezerrel. És valahogy elkezdődött a kommunikációnk más lenni. Elkezdtem valahogy tudni úgy beszélni az imák után, hogy azt keresni, hogy mi az, amit én adhatok ezért a kapcsolatért, hogy működőképes legyen. És hogy igen, tudom, hogy én egy sérült kis emberke vagyok, aki hozza az összes múltamat, és egy csomó minden rosszul esik, ami lehet, hogy egy egészséges embernek nem. De egészen egyszerűen ezeket teljesen kopaszra le tudtam mostanában vetkőzni
megnyugtatni a lelkemet, hogy oda teszem, hogy itt vagyok, és igen, valószínű, hogy félek, hogy ezáltal nem leszek úgy elfogadva, de hogy fölmerem vállalni. És hogy ahogy mennek le ezek a terhek rólam, a szégyenek, jönnek fel a sérülések, ahogy megyek végig a lépéseken, és nem a 4. lépésnél jöttek fel az én nagy lelki traumáim, meg nem a 8-nál, hanem minden nap jön valami kis pici. És abból ismerem föl, hogy bakker, ez volt gyerekkoromban, meg ez volt kamaszkoromban, meg ez volt gyerekkoromban is, és felnőtt koromban is, és hogy ugyanazt csinálom, és hogy miért várok én ezek után más végkimeneteleket, és hogy ezek a szégyenek elkezdtek múlni. És hogy elkezdtem felismerni, hogy mi a különbség a bűntudat meg a lelkiismeret között, hogy én mindig ilyen bűntudatból működős voltam, hogy valamit elrontottam, és akkor már nem is akartam csinálni, mert hogy úgyse tudom, és hogy kerestem a hibást a környezetemben, hogy kire lehetne rátolni, hogy ne fájjon ennyire, akkor ráittam, szerelmet kerestem, hogy oldódjanak ezek a görcsök, ezek a göbök, de hát leginkább a csoki segített, ugye, azok, hogy elősen. Habár volt olyan, amikor már a csoki sem, és akkor már pálinkra arra gondoltam, hogy ad. Pedig hát gondolom nem vagyok nagy, hát nem tudom. Szóval tudtam volna überelni, és akkor még a kápszereket nem ismerem, még azokkal nem volt dolgom, tehát nem tudok rájuk vágyni, hogy, hogy ugye ezeket már nem használom, nem nyomom le, nincs más lehetőségem, csak az, hogy őszintén saját magamban nézzek, mert ebbe különben megkülnék, mert én azt gondolom, hogy én, mint függő ember, mindig annyira jó életet szerettem volna elképzelni, hogy én olyan jó legyek, tökéletes, hogy csak úgy elfogadható az én életem, hogyha mindent nagyon faszán csinálok. És ez nem sikerült, nem sikerült. És egy egészséges ember ezt tudomásul veszi, hogy vagyok néha hülye, vagyok idétlen, vagyok ilyen, olyan, de én ezzel nem akartam szembenézni, hogy engem be lehet csapni, én lehetek naív, lehetek nagyképű, somó minden lehetek. És hogy nekem ez most egy akkora szabadságot ad, hogy az előbb például azért is nem tudtam itt egy csomó mindent, hogy mit is vállaltam ránézni, mert itt rángattam a múlcsológép zsinórját kinn a kertbe, és nem indult be, és ami nagy különbség, hogy felépülésben vagyok, hogy nem úgy oldottam meg a helyzetet, hogy belerúgtam 8-szor a gépbe, aztán bejöttem, és a férjembe is még 2, és különben is hagyjon engem a haucsoport, meg vagyok sértve, és lemegyek kajálni, hanem egész egyszerűen, hát egy kicsit megkésve ugyan, egy kis rövid ima után lecsillapodva, arra koncentrálni, hogy mit tudok tenni a jelenbe azért, hogy ide térjek, visszatérjek, a jelenbe legyek, és hiába érzem úgy, hogy én a családban való felépülésről egy kummaszót nem tudok megosztani, tök kasú vagyok, imádkozzak, és bízom a felső erőre, hogy hát akkor most akkor elengedem a múlcsológépet, elengedem az egész napi ordugolásomat, és most idejövök, és hogy tehetetlen vagyok ezzel a helyzettel, mindennel, és hogy segíts. És hogy feladjam azt, hogy nekem most nagyon jónak kéne lenni, nagyon szépnek kéne lenni, ügyesnek, hát ha még újak is vannak, akkor már be se szállok, mert akkor kész, de hát, hogy mert még hogy tidna, de hát az újak ne. Szóval azt gondolom, hogy a felépülésemnek ez része, hogy bátrabb lettem valahogy. Tehát, hogy nem attól félek, hogy nem leszek elég jó, hanem, hogy lehetek rossz. És hogy lehetek kicsit rossz, nagyon rossz, és
És ennyi, és ez is én vagyok. És a felépülésemnek még az is egy része, hogy más is lehet rossz. Szóval ez is egy olyan furcsa dolog, hogy sokkal elfogadóbb lettem másokkal, és ez nem azt jelenti, hogy mindig, de hát a késztetés még bennem van a rúgdosásra, de hogy van egy pont, ami után vissza tudok csillapodni, mert hogy nincs ott a kaja, amit 15 csillapítanak. Igen. Úgyhogy még a másik fele a családomnak, ugye a lányom, hogyha még azt elkezdeném mondani, hogy ugye én egyedül neveltem őt, szó, mindegy, egy alkoholbeteg apuka is jelen volt a színen, tehát azért igen, egy ideig, és amikor a gyerekem azt mondta, hogy anya, te olyan terrorista szeretettel neveltél engem, akkor én ezt nem tudtam hova tenni. Tehát én bűntudatot keltettem a gyerekbe azért, hogy jól viselkedjen. Úgy viselkedjen, ahogy én szeretném. És hát én ezt azért hoztam valahonnan, nem a saját ujjamból merítettem. Most már a távolság is sokat segít, hogy van köztünk 230 kilométer, az tény, de még mindig érzem, hogy szeretném manipulálni, főleg olyanban, hogy látom, hogy nyomdokaimban tud lépni. Nagyon sok mindenre használhatja az ételt, legalábbis a külsőségek ezt mutatják, hogy minthogyha több ételnek lenne nyoma így a testén, mert hogy így egy-két havonta találkozok vele, úgyhogy elég nyilvánvaló számomra. De hát én még magamról sem tudom, hogy kényszeres evő vagyok-e néha, nem, hogy másról. És, és az az érdekes, hogy azt elfogadni, hogy senkit nem tudok megmenteni. A saját gyerekemet, a saját nővéremet, senkit. Sőt, saját magamat se igazából. Engem is csak a felső erő tud megmenteni. És hogy mit akarok én, hogy belemenjen egy fogyókúra spirálba, amiben én nekem részem volt, beleüldözzem, vagy pedig elhiszem-e azt, hogy meg tudja élni azokat a dolgokat, amik oda vezetnek, ami szerintem a 12 lépéses programoknak az elsődleges célja. Nem a kaja abbahagyása, nem a csokinak a elfelejtése, hanem a felső előre való rátalálás, és hogy nem győzök hálásnak lenni, hogy függőségem kaptam, és ezáltal nem is az életem elején, de így a középső rész, tehát a B oldalon, hogy elkezdjek keresni valamit, ami azt a hatalmas űrt, amit én mindig valamivel, valakivel be akartam tölteni, hogy elkezdjem keresni azt, ami tényleg be tudja tölteni. És ez nekem ugye elég furcsa, mert hogy hát semmiféle ilyen vallásos dologgal nekem soha nem volt kapcsolatom, sőt, hát inkább ilyen bűntudatról keltő istenképen volt, és ahogy változok a programba, ahogy keresem ezt a kapcsolatot, és ahogy jönnek a bizonyosságok, és nem csodák történnek, tehát nem az történt, hogy itt elkezdtem, tudom én, nem tudom, megszépülni, lefogyni csettintésre, és az összes kapcsolatom tökéletessé válni, hanem egészen egyszerűen, hogy amikor odafordulok, és tudom az én felső erőmmel kívülről nézni azokat a helyzeteket, amik engem nagyon bántanak. Egy perc. Úgy, igen, köszönöm. Úgy érzelemmentesen, úgymond, de nem érzelemmentesen, hanem szeretetben és biztonságból rátekinteni arra a helyzetre, amit én megoldhatatlanak gondolok, teljesen más megoldások jönnek. És amikor azt is érzem, hogy olyan választ kapok az imáim során, amit én baromira nem kívánok. Tehát amikor így a halba jöttem, hát és akkor, hogy én biztos nem akarok ide jönni, szóval ez egy akkor egy tuti.
ez nem nekem való, és imádkoztam érte, és nem tudtam nem idejönni. Nem tudtam nem idejönni. Egész egyszerűen néha azt veszem észre, hogy akkor szól hozzám a felső erő, mikor teljesen idegen indítatások jelennek bennem meg, mert hogy alapból én teljesen más csinálnék, mint most. Eszemágában nem lenne itt veletek ülni haugyilag, nem valami marha jó dolgot, valahol nyalapodnék valami finomat, és mennék valami szórakozni. Úgyhogy és holnap nagyon rosszul lennék, és így meg minden nap egy kicsit jobban és jobban vagyok, úgyhogy ezt köszönöm nektek.